Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakat. Mi a helyzet náluk? Hogy áll az ő kapcsolatuk? A lelkitársak lehetnek bárki. Szülő, gyermek, munkatárs, barát, barátnő, mindenki. Lehet férfi, lehet nő, nő, férfi, férfi. Bármilyen variációban úgy képzeljétek el, ahogyan szerintetek a ti helyzetetekben van. És kezdjünk is hozzá, mi a helyzet most az ő kapcsolatukkal, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, ennek a lelkitársa kapcsolatnak, mi a jelenlegi helyzete. Egy váratlan fordulat lehetséges benne, amire senki nem számít tulajdonképpen, és leginkább lelkileg történik meg ez a fordulat. Mert látható, hogy itt a női fél az jelenleg egy nagy hiányállapotban van. Egy olyan hiány, hogy tulajdonképpen ő úgy gondolja, hogy nincs értelme itt semminek, mármint ezzel a kapcsolatban, de lehet, hogy általában véve is egy olyan élethelyzetben van, amikor sehonnan nem látja a kiutat, vagy nem látja, hogy merre lehetne menni. És itt én most úgy érzem, hogy itt nagy változások fognak bekövetkezni. Lehetséges, hogy az otthonnal, de az is lehetséges, hogy ez a nagy változás, ez a lelki átalakulás, ez tulajdonképpen a hitvilággal vagy van összefüggésben, azzal a hitrendszerrel, amit gyerekként tanult. És nem biztos, hogy csak a női félnél történik ez meg. Lehetséges, hogy a másik félnél is megtörténik, csak azt látjuk itt most, tehát, hogy ő az, aki nagyobb hiányállapotot él meg, mint a párja. De ez a nagy fordulat, ez bármelyiküknél, vagy mindkettejüknél megtörténhet. És kérnék szépen most itt a kevés pénzre, hogy arról mit tudhatunk meg, mi az oka annak, hogy ilyen így éli meg ezt az egészet. Úgy gondolja, hogy ez a szerelem egy csomó fájdalmat és nehézséget okozott a számára, vagy ez az érzés, ez a szeretetérzés, és ebben jó lenne valami pozitív változás. Tehát ő is ebben reménykedik most, és lássuk akkor a lelkészre. A lelkészre kérnék szépen. Nagyon nagy a bizonytalanság bennük, és nagyon erős a múlthoz való kötődés. És itt most valahogy az előbb is ezt éreztem belőle, és most megint erre kapok utalást, hogy a mély átalakulás vagy fordulat, a múlthoz való kötődés megint. Amikor gyerekként növünk, vagy gyerekek vagyunk, akkor óhatatlanul azoknak az embereket, akik körülvesznek, azokat kezdjük el másolni. Úgy majmoljuk őket kisgyerekként. Már csak ha belegondoltok, amikor a 5 éves kislány fölveszi az anyukája magas sarkú cipőjét, vagy szóval mindegy, hogy kinek a magas sarkú cipőjét, vagy ő elkezd beöltözni mindenféle ruhákba, akkor az annak a kivetülése, amit egyébként is csinálunk. Tehát nem csak a ruháját, a cipőjét vesszük fel, nem csak a szokásait, a kézmozdulatát, hanem minden viselkedési mintáját a környezetünkben élőknek. És nem csak gyerekkorban, hanem később is, végig.
És nagyon sok kapcsolatban a probléma abból ered, hogy a felek ez teljesen eltérő mintát vettek magukra így az életüknek a megelőző szakaszában, és ezt nem beszélik meg. És azt hiszik, hogy akkor majd ez így magától fog működni a kapcsolatban, és nem működik, hát nem tud automatikusan, ha azt sem tudjuk, hogy a másik az mennyiben más, vagy milyen más szokásai vannak. És itt most azt érzékelem, hogy lehetséges, hogy talán ennek a videónak a hatására is, hogy néhány esetben felismerik azt, hogy bizony a kapcsolatuknak ez az egyik nagy gátja, hogy nem is tudják, hogy a másiknak valójában milyen hozott háttere van, milyen értékrendje, milyen tanult szokásai vannak, miért úgy viselkedik, ahogy viselkedik. Ehhez az kell, hogy ilyen nagyon alaposan beszéljünk mondjuk a szülőkről, vagy a családi életről, vagy a korábbi életekről. Már úgy értem, hogy a megtapasztalásunkról a korábbi élet szakaszainkban, ha volt másik párkapcsolat, akkor abban, hogy mi volt az, ami ott nem tetszett, és akkor én hogy csináltam, vagy a szüleim hogy csinálták, és akkor például, hogy az édesapa, édesanyja hogyan viselkedett, és erről, ha beszélnek, akkor kiderül, hogy egyik és másik hogyan gondolkodik erről. De ha nem beszélnek róla, akkor ez nem derül ki, és akkor nincs mód arra, hogy úgymond összecsiszolódjanak. És itt arra érzek itt erős utalást, hogy lehetséges, hogy beszélnek róla, vagy ha nem, akkor felismerik, hogy nem beszéltek erről, és persze, hogy nem működik a kapcsolat, hogyha ezt nem beszéljük meg. Hogy például te tudnál-e úgy élni, hogy minden hétvégén buli van nálunk. És akkor kiderül, hogy ja, hát azt én nem tudnám. Vagy hát persze, én nekem soha nem volt ezzel gondom, csak éppen nem úgy alakult az életem. Tehát, hogy így kiderülnének azok a szokások, amelyeket csak azért csinálunk úgy, mert hogy úgy láttuk, de egyébként alaptermészetünkhöz nem az tartozik hozzá. Vagy mondok egy példát, hogy gyerekkorunkban azt láttad, hogy a szülők azok rendszeresen jártak mondjuk házi buliba, meg ilyen mulatságokba, de neked már úgy alakult a felnőtt életed, hogy nem nagyon volt rá alkalmat, hogy ilyen helyekre menjél, és akkor jön egy pár, akivel meg tudnád ezt élni, de mivel ő azt látja, hogy te nem jársz el sehova, meg sem fordul a fejében, hogy te szeretnél elmenni. Viszont ott van benned az, hogy igen, szeretnél menni. Szóval ilyenre gondolok, tehát ilyen jellegű nagy változást mutatnak a alapok, hogy ilyen van éppen készülőben. De akkor megnézzük, hogy ők egyébként hogy gondolnak egymásra, milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatosan, és akkor 2-2 napot kérnék szépen is az egyszerűség kedvéért, férfinak és nőnek nevezem, és ti meg úgy gondoljátok, ahogy akarjátok. Szóval, hogy gondolkodik a férfi a női párjáról? 2 lapot kérnék szépen, hogy gondol ő a női párjára, mit gondol ő róla, és a nő hogyan gondolkodik a férfi párjáról. Hát az égiek küldték azért, hogy megmutassa, mi az a biztonság. Most ez jött, amikor ezt így kiraktam, megmutassák, hogy mi az az otthon, a család. Mit jelent az, hogy jó valakivel lenni, amikor raktam ki, ez jött hozzá. És akkor megkérdezem azt, hogy mit tudhatunk meg még az állandóságról. És a házról is.
Ez egy nagyon újfajta találkozás volt, már úgy értem, hogy újfajta, hogy nagyon más lehet a női fél, mint amit ő eddig megszokott. Nagyon eltérő volt, nagy újdonság volt ez a férfi számára, amikor megismerte ezt a nőt, amikor ők találkoztak. Lehetséges, hogy munkával kapcsolatosan találkoztak, de az is lehetséges, hogy egy olyan helyen, ami valamelyiknek az otthonához kapcsolódik. A lényeg az, hogy mindenképpen úgy érzi a férfi, amikor rágondol, hogy az a sorsnak egy üzenete volt, hogy ezt a nőt megismerte, a sors vezérelte az útjába, hogy egy teljesen új dolgot lásson meg rajta keresztül. És a nőnél pedig kijött az, hogy a férfiről azt gondolja, hogy egyrészt az jött, hogy nagy hamiskártyás, tehát van akire ez igaz, hogy nem egy őszinte ember. Lehetséges, hogy úgy élte eddig az életét, hogy hát igyekezett a másik ember meg védése érdekében nem kimondani a teljes tiszta gondolatát, hogy ne bántsa meg a másikat, és akkor ebből ugye egy hazugság halmaz hegyek alakultak már ki, tehát hogy megszokta, hogy ő nem tud igazat mondani. Másrészt pedig egy nagyon erős függőséget is érzékelek itt, hogy azt gondolja, hogy a másik félnek nagyon erős függősége van. Lehet ez alkohol, lehet ez drog, bármi. És akkor erre kérnék szépen még a pénzre először. És a hamisságra is kérek. És ami itt jött, hogy ugye a függőséggel fejeztem be, ahhoz kapcsolódóan jött még közben, csak akkor már nem akartam abba hagyni, hogy ne gondoljátok azt, hogy például a pénzhez, vagy az anyagiakhoz való, mármint a házhoz, a megtermelt vagyon, vagy a létrehozott vagyonhoz való ragaszkodás az olyan lebecsülendő, vagy ilyen nagyon rossznak állítjuk be, nem? Ez az életfeladatunknak a része. Nagyon sok mindenkinek van ez nehezítő körülményként berakva, betéve a sorsába, hogy olyan élethelyzetekbe került, vagy tapasztalt meg gyerekkorától kezdve, ami őt arra irányította, abba az irányba vezette, hogy ő nagyon féltse azt a kis motyóját, amit ő összeszedett, mert úgy gondolja, hogy az adja neki a biztonságot. És lehetséges, hogy ilyen esetben például neki az a feladata, hogy megtanulja ennek ellenére a hit erejénél fogva azt mondani, hogy jó, akkor én nem ragaszkodom mégsem ehhez. És itt lehet, hogy kiábrándítok néhány embert, nem a szerelem lesz a hit ereje, hanem az abba való hit, hogy az élet az kárpótolni fog engem. És ha ezt ő nem érzi, hogy megkapja a kárpótlást cserébe valamivel, valahogyan, más a lélek által, akkor ő nem fogja meglépni. És a szeretet az csak rásegítheti őt ebben, de valójában ez neki egy nagy életpróba, aki mindenkinél egyébként több, kisebb-nagyobb mértékben, de vannak ilyen anyagiakhoz fűződő próbatételek. Van, akinek nagyon nehéz próbatételei vannak, és aki például így
annyira ragaszkodik a pénzhez, meg a házhoz, nekik valószínűleg ilyen van, és lehet, hogy csak az életük végén ébrednek rá erre, hogy ez lett volna a megoldandó feladat, de itt most pont arról beszélnek a lapok, hogy valamelyikőjük, itt most a férfit mutatják, ő neki olyan lélek, vagy a mély lelki gondolatai adódnak, vagy támadnak a nő szerint, ami vagy olyan mélyen elgondolkodik talán ezeken a dolgokon, hogy ez a szomorúság talán benne már oldódhat. Szóval, hogy lehet, hogy a függőségein tud változtatni, vagy elgondolkodik talán mélyen a függőségeivel kapcsolatosan, akár a hazugságokkal, akár az egyéb függőségekkel kapcsolatban. Minden esetre azt gondolja a női fél, hogy a másik az talán most abban a stádiumban van, hogy ezen gondolkodik. Jó, és akkor megnézzük azt, hogy hogyan éreznek ők egymás iránt. Mit érez a férfi a nő iránt? Kettőt kérnék szépen ebben a kapcsolatban. Mit érez a férfi a nő iránt? Mit érez a férfi a nő iránt? Kettőt kérnék. És a nő mit érez a férfi iránt? Hát a férfi úgy érzi, hogy nem reménytelen az ő szerelme, nem reménytelen az ő érzései, tehát a férfi azt éli meg jelenleg érzés szintjén, hogy bizakodik abban, hogy a szerelme az egyszer csak viszonzásra talál, és megélheti azt a boldog érzést, amit ez jelent. De akkor mi tudhatunk még meg erről bővebben, esetleg a szerelemre kérnek szépen. És a reményre is kérek. Hát a reményben ugye azon gondolkodik, hogy majd csak történik valami isteni segítség, és valami sors közbeavatkozás, és akkor jó irányba fordulnak a dolgok, és azok a problémák, kommunikációs problémák, vagy be nem tartott ígéretekre vonatkozó problémák, azok a fel nem vállalt, be nem tartott mondások, akkor ezek megszűnnek, és megélhetik tisztán, ilyen tisztán ezt a szép érzelmet, ahogy a nő most érzi. A nőnél viszont egy nagyon nagy bizonytalanságot látok, de hová hová halad ez a bizonytalanság, ezt kérnék szépen az utazásra. Hová halad ez a bizonytalanság? Miért van ez itt? Mire vágyik? És az bíróra is kérek. Hát a bizonytalanság az a magányosság érzésébe vezeti ezt a női felet, bár vágyik arra, hogy hasonlóan a másik személyhez, hogy hát ha közbeavatkozik a sors, és szerencséjük lesz, és másképp alakulnak a dolgok, de mégiscsak kifelé nem biztos, hogy ezt kommunikálja, lehet, hogy azt mutatja, hogy minden rendben van, és hogy tök jól van, és szóval úgy általában véve jól működik az élet, de azért úgy belsejében azért elég magányosnak éli meg az életet, és mély vágyak vannak benne a jövőjét illetően.
Jó, akkor megnézzük, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk, mit lehet tudni arról, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ennek a lelkitársnak a kapcsolata, mit tudhatunk meg erről, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Erre kérnénk szépen lapot, hogy ennek a párnak hogyan alakul a kapcsolata. Hogyan alakul a kapcsolata a következő 1-2 hétben? Váratlan eseményekre lehet számítani, az biztos. Nem mondanám, hogy jó, tehát pozitív események történhetnek csak és kizárólag, de az is benne van, hogy valakinél, és akkor ez nem mindenkire érvényes, tehát egyes esetekben azért lesznek pozitív változások, a többieknél viszont lesznek olyan dolgok, amik nem örömteli állapotot okoznak. A pozitív változásokból inkább azt érzem, hogy a távolság csökkenése, tehát hogy lehet, hogy lesz találkozás, lehet, hogy valamilyen módon, lehet, hogy lelkileg szűnik meg ez a távolság, mert például az egyik vagy a másik személy, mint ahogy az elején kijött, egy ilyen nagy lelki változást tapasztal, például az, hogy ráébred az ősi, vagyis a régi családi mintáinak a megváltoztatására, vagy annak a lehetőségére, és akkor ez mondjuk ilyen felszabadultságérzetet fog majd neki okozni, és ez olyan, mint hogyha azokat az ígéreteket, vagy azokat a kommunikációkat, ami régen nem volt elégséges, azt most így kiegyensúlyozná. Tehát ez is egy pozitív változás. Hát a negatív az pedig az, hogy tovább nő mondjuk a távolság közöttük, vagy tovább mélyül. Nem az, hogy még távolabbra költöznek egymástól, hanem még inkább nem beszélnek. De az kevésbé érzem. És akkor arra kérnék szépen a veszteségre, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát itt a múltnak a elhagyása vagy felülírása azt mutatják itt megint, hogy arra van lehetőség, arra látszik a remény, és a kevés pénzre is kérek. És itt pedig annak a lehetőségét mutatják, hogy a szomorúság szűnik, vagy annak az lesz kevesebb, egyre kevesebb, azáltal talán, hogy felismerik az családi mintáknak a változását, illetve képesek is talán meglépni ezeket a változtatásokat. Például, amit elmondtam, hogy elkezdenek beszélni ilyen dolgokról, amiről korábban nem beszéltek, de ehhez az kell, hogy így nyíltan, őszintén elkezdjünk beszélni a másikkal. Hát, ha ő nem akar velünk beszélni, akkor lehet, hogy ezen újra és újra meg kell próbálni. Aztán egy idő után, ha már végképp nem akar, meg is mondja, hogy ő nem fog beszélni, akkor mondjuk lehet, hogy nem is akar többet, vagyis más a kapcsolatnak a célja. De minden esetre itt most ennyit látok, ennyit tudok elmondani. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. Ha egyénit szeretnétek, vagy megnézzük meg, hogy ez a kapcsolat egyébként milyen lehetőségeket rejt magában, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget és az összeillőségi vizsgálatra vagy elemzésre vonatkozó elérhetőséget is. És ha megírjátok, hogy mit gondoltok róla, aznak is örülök, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!